Na, mindjárt megmutatom nektek, hogy az én kis csikóm, hogy megy kocsiba. Na, teljesen egyedül közlekedik, be van már teljesen hajtva. Nézzétek meg, így csinálja ő ezt. Most indulunk el, megyünk egy kört, ez a kör ez 2 kilométer. Ezt már minden nap megtesszük egymagunk, illetve egészen pontosan ma már 2x2-t fogunk menni, tehát 4 kilométert. Ballerina VZ-nek hívják, egyébként a szombati árverésen föl is lesz vezetve. Nagyon kis okosló. Indulj el. Így megy. Most egy kézzel hajtok, úgyhogy most egy kicsit más, de amúgy így megy. Ez az, indulj el. És akkor így szépen ő trappol. Úgyhogy tudja, hogy mit kell csinálni. Teljesen egyedül megyünk, kocsizunk, úgyhogy itt kint vagyunk a határban, nagyon szép időnk van. Jönnek-mennek a repülőgépek közben. Ott jön épp egy repülő, hosszál le. Meg szépen kocsikázunk a kis csikóval. Ő nagyon ügyesen tudja már, hogy mit kell csinálni. Egyébként már több mint 3 hete hajtom, úgyhogy nagyon ügyes füllel nézelődik. Egy kézzel is tudom, így hajtom egy kézzel. Úgyhogy nagyon okos kis ló. Meg vagyok vele elégedve.